nem tudom. Zoli, csekkold. Ott a sajtó integes. Próbáld rajta tartani a zoomot, nézzük meg, hogy mennyire jó az optika. Most Amikor közeledik, akkor meg gyere ki belőle. igen, csak nem elég gyorsan. Gyere vissza, nem látszol! Jó, ott már nem számít. Megyek utána zoommal, ennyi volt. Na menjünk, na húzás! Srácok, kocsiban! Zoli, pattanj már! Az a nagy gáz, hogyha tudod, túl sok a zoom, akkor a legminimálisabb képrángást is észrevesz. lesz. És mivel remeg? Van benne reflex control. És ekkor láttuk utoljára Szabó Mátét. Ez a rendőrségi archívumhoz kell.